Szép napot! Itt az asztrológus Szatmári Nóra vagyok. 2024. február 24-én érkezik a szűzteli hold, de ez csak egy a sok információ közül, ugyanis ugyanezen a napon 10 milliószoros napot is ünneplünk, úgyhogy azért ezek a hatások, ha összeadódnak, tulajdonképpen nagyon-nagyon jóban lehet részünk. Ugyanezen a napon a Szaturnusz, a nap és a Merkur együtt állnak. Szóval van itt egy hármas együttállás, van itt egy teli hold, van itt egy 10 milliószoros nap, úgyhogy az erők, energiák és az intenzitás csak fokozódik, fokozódik és fokozódik. Amikor február 24-én a teli hold óriási fényével körbeöleli majd a Földünket, mindezt ugye a szűzjegyében járva teszi, akkor a szorgalmunk, az újdonság iránti vágyunk nagyon-nagyon meg fog nőni. Szerintem ez lesz az a nap, amikor nem riadunk vissza a nehéz, problémás feladatoktól sem. Asztronómiai nézőpontból a hold, és különösen a teli hold jelentős befolyással bír számos természeti folyamatra. Ezek közül a legismertebb az árapály jelenség. Maga a teli hold negatív hatással van egyébként az emberi szervezetre. Miért? Mert elősegíti a betegségek kialakulását, befolyásolja a sebgyógyulást, ami nyilván ebben a periódusban lényegesen lassabban megy végbe, sőt, a sebek még akár el is fertőződhetnek. A teli holdak idén általában ajánlott kerülni a műtéteket és az orvosi beavatkozásokat, beleértve a fogorvosi tevékenységet is. Másrésztről viszont ilyenkor jóval hatékonyabbak például a homeopátiás kezelések. A teli hold felerősítheti a szellemi horizont tágulását, így az aktuális problémák felismerését is, ezáltal pedig segít az egyénnek abban, hogy felfedezze magában a negatív viselkedés mintákat, és akár jelentős mértékben javítson is azokon. Ez egy nagyon-nagyon tiszta nap lesz, az igazságosság, a szellemi megtisztulás, valamint az asztrális és a fizikai test harmóniájának a napja. Ez a pillanat kiemelten fontos az életünk kardinális kérdésében történő döntéshozatal szempontjából. Legyünk nyugodtak, békések, kiegyensúlyozottak ezen a napon, és a viselkedésünk ne legyen zaklatott, kirívó, ne engedjünk teret egy konfliktusnak, egy konfrontációnak, sehol, se munkahelyen, se otthon, se egy közlekedési szituációban. A belső komfort, a lelki béke és a mértékletesség legyen a meghatározó cél, a meghatározó iránymutató számunkra, akkor, amikor eldöntjük, hogy hol töltjük ezt a napot, mit csinálunk, kivel csináljuk a valamit, és mik az aktuális céljaink. Azok a folyamatok, amelyek bármilyen formában a gonoszsághoz, agresszivitáshoz, irigységhez kötődnek, egy ilyen típusú teli holdas napon óriási visszaesést okozhatnak a fejlődésünkben, vagy a kiteljesedésünkben. Az alkotói munka számára viszont nagyon-nagyon-nagyon ideális ez a pillanat, mivel az ihlet ilyenkor nagyon erős, úgyhogy bárki, aki teret szeretne annak engedni, hogy alkosson valamit, bármit, és ne csak kézműves dolgok jussanak eszünkbe, hanem akár a konyhában is alkothatunk valami szuper jó dolgot, igen, ezt engedjük szabadon. Azt is érezni fogjuk, és éreznünk is kell, hogy a különféle emberi kapcsolataink némelyike hihetetlen módon oda tolakszik a szemeink elé, így pedig fókuszba kerül. Miért? Mert nagyon fontos lesz a partnerség, a másokkal való együttműködés témája. Így legvégső soron, aki ezen a napon képes arra, hogy megállapodásokat kössön, kompromisszumokat kössön, ha van egy vitahelyzet, egy békétlen állapot, és azt le tudja csitítani, akár békebírói szerepkörben, akár ugye résztvevőként, az hosszú távon tesz magával és a környezetével nagyon-nagyon jót. Nézzük meg, hogy egy 10 milliószoros naphoz illeszkedve mi az, amit tudunk tenni így egyszerű hétköznapi emberekként. Legyen ez a teremtőnap olyan, amikor a különféle apróságoknak is helyet adunk, és nem csupán és kizárólag a nagy dolgokra fókuszálunk és vágyakozunk. A könnyű, gyorsan megvalósítható vágyak, kívánságok, célkitűzések is kapjanak helyet ezen a napon. Legyünk hatékonyak úgy, hogy igen, teret engedünk a kicsinek, vagy annak, amiből nem várunk különösebben nagy hasznot, de lehet, hogy a jó érzésünket, a komfortunkat kicsit javíthatja. Ugyanis ne felejtsük azt el, hogy minden nagy dolog egy kicsiből, vagy sok kicsiből teremtődik. A Bibolcsillag blogomon leírtam azt is, hogy mi az, amit nem célszerű ezen a napon tenni.
a Teli Holdas cikkben megtaláljátok, de a zárszavam alapvetően az, hogy ezen a napon garantáltan több szerepet kap az életünkben az okkultizmus valamilyen formában, az ezotéria, a spirituális világ, a spiritualitáshoz való kötődés, új utak felfedezése, a szellemi horizont tágítása, és ha bárki azt tapasztalja, hogy elkezd fokozódni benne a kíváncsiság, az érdeklődés új és sőt merőben új dolgok iránt, akkor igen, bátran induljatok el új úton, ismeretlen utakon. Ha valaki ezen a napon tesz fel kérdéseket, és egyébként jó helyre is célozza azokat, akkor meg fogja kapni azokat a kötelező, értelemszerűen jó és pozitív válaszokat, amikre szüksége van ahhoz, hogy jó döntéseket tudjon hozni egy adott ügyel kapcsolatban. És bizony ugye a szellemi fejlődésre való nyitottság is valamilyen formában fokozódik, tehát olvasni, tanulni, eszmét cserélni, meghallgatni egy előadást egy ilyen napon nem csak önmagában azért hasznos, mert nyilván az ember valamit megtanulhat, valamit megérthet egy ilyen típusú folyamat által, hanem egyszerűen azért is, mert az ilyen típusú napokon sokkal több tudás és információ marad a fejünkben, amit akár nagyon gyorsan, akár a későbbiekben föl tudunk használni, és ez szerintem alapvetően egy tök jó hír. Én azt javaslom, hogy feltétlenül meditáljatok, van Teli Hold meditáció a csatornámon, kicsit mélyedjetek el önmagatokba, kicsit csendesüljetek el, és ha további segítségre van szükségetek, akkor bátran keressétek az asztrológusotokat a +3573116125-ös számon időpontért. Legyen szép napotok, hetetek, és zseniális emelkedett energetikájú teli holdatok!